Szeretettel köszöntöm a Szívdobbanás, a magyar nyelvű műsor nézőit. A mai alkalomtól fogva műsorainknak témája áttevődik a Mózes 5. könyvétől a Józsué könyvére, hiszen Kis Juhász Vilmos lelkipásztor ige hirdetésének ige helyei a Józsué könyvéből származnak. Tehát a Régi Szövetség, vagyis Ószövetség 6. könyvénél időzünk. Ez a könyv három szónak a jegyében íródott. Ezek a szavak, ezek a fogalmak, ígéret, harc és győzelem. Számunkra, akik igyekszünk életünket Isten órája szerint igazítani, vagyis az ő akarata szerint berendezni, üzenetet hordoz ez a könyv és az ebből merített ige hirdetés. Akik még nem gondoltak arra, hogy örök életük és földi boldogulásuk miatt szükséges Istenre, a Józsué könyvére, és az ige hirdetésre figyelni, itt az alkalom mindezt elkezdeni. Ígéret. Mindaz, amit Isten mondott, egy hazát illetően Ábrahámnak, Izsáknak és Jákobnak, illetve a keresztényeknek Jézus Krisztus által. Harc. A harc oroszlán részét Isten harcolta. De a választott népnek is maradt lehetősége, hogy bebizonyosodjon, hogy az ígéret népéhez tartoznak, és Isten terve szerint harcolnak. A keresztények pedig Krisztus szerint harcolják lelki harcaikat. Győzelem. A megpihenésért, az életért. Ez volt az Izrael népének része a harc után. Számunkra pedig ez a harc majd akkor ér véget, amikor földi, testi életünk véget ér. A mai műsor bár a Józsué könyvéből van, de átjárja a húsvét üzenete. Ez úton kíván a kolozsvári Magyar Baptista Gyülekezet áldott húsvét ünnepet minden kedves tévénézőnek. Legyen Isten áldása ezen a műsoron. Jézus
Ceea ce ni se vestise. Cine a cunoscut brațul Domnului? El a crescut înaintea lui ca o odraslă slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. N-avea nici frumusețe, nici strălucire ca să ne atragă privirile, și înfățișarea lui n-avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, el suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Când a fost chinuit și asuprit, n-a deschis gura deloc, ca un miel pe care îl duci la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tund, n-a deschis gura. Ca un miel pe care îl duci la măcelărie, n-a deschis gura. El a fost luat prin apăsare și judecată, dar cine din cei de pe vremea lui a crezut că el fusese șters de pe pământul celor vii și lovit de moarte pentru păcatele poporului meu? Groapa lui a fost pusă între cei răi și mormântul lui la un loc cu cel bogat, măcar că nu săvârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura lui. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință, dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui.
va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Prin cunoștința lui, robul meu cel neprihănit va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu și va lua asupra lui povara nelegiuirilor lor. De aceea îi voi da partea lui la un loc cu cei mari și va împărți prada cu cei puternici. Pentru că s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege, pentru că a purtat păcatele multora și s-a rugat pentru cei vinovați. Első versével olvasva Istennek igéjét, a 9. igeversig olvasva azt. Józsué könyvéből tehát, annak első részéből, az első fejezet, első versétől olvasom Istennek igéjét, és a 9. igeverset is felolvassuk. Így hangzik Isten igéje. És lő Mózesnek, az Úr szolgájának halála után szól az Úr Józsuénak, a Nun fiának, a Mózes szolgájának mondván. Mózes, az én szolgám, meghalt. Most azért kelj fel, menj át ezen a Jordánon, te, és mind ez a nép arra a földre, amelyet én adok nékik, az Izrael fiainak. Minden helyet, amelyet talpatok érint, néktek adtam, amiképpen szólottam Mózesnek. A pusztától, a Libánontól fogva a nagy folyóvízig, az Eufrátes folyóvízig, a kiteusoknak egész földei és a nagy tengerig napnyugat felé lesz a ti határotok. Meg nem áll senki előtted életednek minden idejében. Amiképpen Mózessel vele voltam, te veled is veled leszek. El nem hagylak téged, sem el nem maradok tőled. Légy bátor és erős, mert te teszed majd e népet annak a földnek örökösévé, amely felől megesküdtem az ő atyáiknak, hogy nékik adom azt. Csak légy bátor és igen erős, hogy vigyázz, és mindent a törvény szerint cselekedjél, amelyet Mózes, az én szolgám szabott elődbe. Attól se jobbra, se balra ne hajolj, hogy jó szerencsés lehess mindenben, amiben jársz. El ne távozzék e törvénynek könyve a te szádtól, hanem gondolkodjál arról éjjel és nappal, hogy vigyázz, és mindent úgy cselekedjél, amint írva van abban. Mert akkor leszel jó szerencsés a te utaidon, és akkor boldogulsz. Avagy nem parancsoltam én meg néked, légy bátor és erős. Ne félj, és ne rettegj, mert veled lesz az Úr, a te Istened, mindenben, amiben jársz. Amen. Nem csupán egy könyvnek van vége, a Tórának, Mózes 5. könyvének a végével. Nem csak arról van szó, hogy hajtunk, lapozunk egyet a Bibliában. Nem csak arról szól, hogy más szerző is írt könyvet, és most egy más szerzőnek a műve következik. Józsué könyve, Mózes 5 könyve után így indít. Szól az Úr a Mózes szolgájához, annak halála után Józsuéhoz.
szól arról az ige itt, az első vers rögtön, hogy vége egy olyan szakasznak, amely csodákkal, jelekkel van tele, amelyet fémjelez a Mózes neve, egy olyan kéz, amely sokat tanult, amíg Isten kezébe tette az ő kezét, és akkor lett erős. Nem az első 40 évben, ott Egyiptomban, amikor minden egyiptomi bölcsességet megtanult, nem akkor volt erős. Nem akkor nyílt ketté a tenger. Nem akkor fakadt víz. Nem akkor hozott győzelmet Izrael népének. Arra a szakaszra is, arra a tanulásra is szükség volt, de nem volt elég. Kellett majd a pásztorkodás 40 éve, és kellett az Úrtól küldött megalázkodó, Istenben kapaszkodó Mózesnek a 40 éves szolgálata a nép élén. Egy hosszú szolgálat. 4 évtized. Most azt olvassuk, Mózes meghalt, de nem halt meg az Úr, és lőn az Úr szava Józsuéhoz. Igaz, hogy az én szolgám meghalt, de íme én élek, és szólok. És ezzel a reménységgel vagyunk itt, ma este is, és hallgatjuk Isten ígéjét, bárhol lennénk, hogy a mi Úrunk és a mi Istenünk, élő Isten, a vagyok. Mindnyájan elmondhatjuk azt, hogy vagy hallottunk, vagy ismertünk olyan eszközöket, akik Isten kezében hatalmasan voltak használva. És lehet, hogy némelyekről már úgy emlékezünk meg a mai napon, hogy az Úrnál vannak. Isten elszólította őket. De a mi Úrunk él. A mi Istenünk hatalmas Úr. És nála nincs halál. Még a változásnak árnyéka sincs. Ő az élet ura. És ő az, aki szól. Mert az élő ember mozog, gondolkozik, cselekszik, szól. És azt olvassuk, úgy áll még ott Józsué, mint a Mózes szolgája. Nem volt ő mindig a Mózes szolgája. Az Efraim nemzetségéből való Númnak a fiaként olvasunk arról, hogy egy olyan férfi volt, aki már valószínű, hogy a 30 évet eltaposta, mikor kijöttek Egyiptomból, mert ott olvassuk az ő nevét, a kiküldött kémek sorában, és arról olvasunk, hogy Mózes 4. könyve 13. részében, amikor a 12 kémet kiküldi Mózes, így olvassuk, az Efraim nemzetségéből való Hósea, a Nun fia. Hósea. Egy gyönyörű név, azt jelenti, hogy szabadítás. És ott van a neve, és aközzi a két ember közzé számláltatik ez a Hósea Kálebbel együtt, aki nem hull el a pusztában. Eljut egészen a Jordánig, a Kánaán határáig. Mert kedves testvéreim, a puszta egy nagy szűrővé vált. Kijött 600 ezer fegyverfogható férfi. Velük nőknek, gyermekeknek sokasága, még elegy-belegy nép is volt velük. De azt látjuk, hogy ott maradtak a pusztába. Nem lakni, nem beduin módjára tanyát verni, és egy-egy oázis mellett
kecskéket, juhokat nevelni, nem Midian népével barátkozni. Nem. Ott maradtak végleg. Elhultak. Az engedetlenség miatt. Elhultak. Nem hullott el Józsué és Káleb, a Jefunné fia. És lehet, hogy azt mondjuk, hogy hát hogyan lett Hóseából Józsué? Hát úgy, kedves testvéreim, hogy Mózes maga mellé vette szolgának, és ő volt az, aki megváltoztatta a nevét. A héber ABC-nek a jód betűjét még odaillesztett a Hósea név elé. És így lett a Hóseásból Jehosua. Abból, hogy szabadítás, hogy ő, az Úr, ő a szabadító, és ő a szabadítás. Nem tudom, hogy egészen pontosan mikor változtatta meg a nevét, de a lélek által változtatta meg, és egy olyan nevet adott Mózes az ő szolgájának, amely egy életen keresztül figyelmeztette, hogy szép a neved, de nem elég. Nem elég azt tudni, hogy Hóseás, szabadítás. Kell azt tudni, hogy az Úr a szabadító, ő a szabadítás. Mindig tudja Józsué, bárhova fogsz majd érni, bármilyen harc, bármilyen eldönteni való lesz majd az életedben, mindig emlékezz meg róla, bármilyen kérdésedben, hogy a szabadító él, ő a szabadító. Az életnek az Ura, a Teremtő Isten, a Mindenható, ő a szabadító. És ha onnan indultunk el, hogy az életnek az Ura, és most szeretném mellé tenni azt, hogy a szabadító Isten, aki ő maga a szabadítás, engedjétek meg, hogy most az elején rögtön elmondjam a harmadik igazságot is, amelyet szintén itt látunk a Józsué könyvének a legelején. Mózes, az én szolgám meghalt, mondja a második vers. És az első vers még arról beszél, hogy Józsué a Mózes szolgája. De megszólal Isten, és azt mondja, most kelj fel. Józsué, nem csupán egy névcsere, nem csupán egy emlékeztető, egy reminiszcere, egy emléke, egy az, ami a te neved. Józsué, eljött az idő, a te szolgálatodnak az ideje. Hát eddig is szolgált Józsué. Nem is keveset. Azt olvassuk, hogy vele volt Mózessel, amikor szólt Isten Mózeshez, és ott volt ő is a sátornak az ajtajában, és hallotta, ahogy az ember a barátjával beszélget, így beszélgetett Isten Mózessel. Arról is olvasunk, hogy Józsué felügyelte azt, hogy a Mózes parancsait miként hajtják végre. És részletekre is odafigyelt, amikor a 70 vén kellett összegyűjteni, mert Isten elhatározta, hogy megáldja őket lélekkel. Ez a Józsué volt az, aki azt mondta, hogy Uram, Eldád és Médád nem jött. Meg kell őket kérdőre kell vonni, meg kell őket egy kicsit fenyíteni. És Mózes azt mondja, Józsué, ha az Úr kiválasztotta és ott áldotta meg őket a táborba, maradj nyugodtan. Maradj nyugodtan. És most eljött az idő, amikor már nem Mózes mondja Józsuénak reggel, kelj fel szolgám Józsué, hadd menjünk, hanem Isten maga mondja, Józsué, kelj fel. És valamennyinek az idejében el kell jön az életében az a pillanat,
amikor nyilvánvalóvá kell legyen, hogy az a név, amivel Isten akar megáldani, amit fehér kövecsként, új névként akar nekem és neked adni, azáltal lesz legitimmé az életemben, hogy felkeltem, és vele járok. Józsué eddig is ragaszkodott az Úrhoz, de most tiszta és világos számára a parancs, kelj fel, a te időd érkezett el. Hogyan állunk most mi? Nyilvánvaló ez számunkra, hogy minek van az ideje. A szolgálat ideje elérkezette számunkra. Szól-e az Úr nekem is, neked a mostani napokban, a mai időben, kelj fel és menj, mert aki lélek által van vezérelve, az Istennek fia, az Istennek gyermeke. És tapasztaltam-e ma, és hallottad-e az elmúlt napokban, kelj fel és menj a járatlan útra. Kelj fel és menj a Simon házához, mert imé ott van Saul, aki imádkozik. Kelj fel és menj Joppéba, mert ott várnak azok, akiket én már elhívtam és elválasztottam magamnak. Kelj fel és indulj! Isten szava valóság az életemben. És felkelek, és elindulok. Ó, nem elég a név. Örülök annak, amikor Máriákat, Magdalénákat, Áronokat, Sámueleket, Dávidokat hallom, hogy szólítanak, és úgy megrezdül bennem a lélek, és úgy örülök. Mert úgy eszembe jut az iskolában is, meg az utcán is, mikor hallom ezeket a neveket, mindaz, ami ezeknek a hozadéka, azoknak a hithősöknek, bátor, hitvalló férfiaknak és nőknek, a magaviselet, amit hordozták az Úrnak nevét, és harcolták az Úrnak harcait, és jártak vele. A hétköznapokban, és a bűneikben is, és tapasztalták meg alázatos szívvel mindig az Úr szabadítását. De nem elég. Nem elég a név. Kell hozzá a tartalom. Kell hozzá, hogy felkeljek, és az Úrral járjak. Kelj fel, Józsué! Kelj fel, s menj át ezen a Jordánon. Te és mindez a nép. Eljutottunk az ige második főpontjához, ahhoz a nagy igazsághoz, hogy Istennek milyen üzenete volt Józsuéhoz. Te és az egész nép mind. Át kell menni a Jordánon. Mint említettem, a puszta szűrőként működött. És akik nem hittek, akik lázadtak, akik kételkedtek az Úrban, elhullottak. És ilyen szűrő a mi életünk is. Az a 70 vagy a fejebb 80 esztendő. És néha az ördög nagyon rázza a rostát. Maga az Úr Jézus Krisztus elmondja azt, kikért benneteket a sátán Simon, hogy megrostáljon. És húsvét előtt mondta ezt a nagyheti eseményekor, nagyhetén, az elkövetkezendő pászkának. És arról szól, hogy azt mondja az Úr Jézus Simonnak, imádkoztam érted. Igaz, hogy nagyon-nagyon rázva lesz a rosta, de imádkoztam érted, Simon. Én, aki az élet ura vagyok, és aki leteszem az életemet, és nagy pénteken oda teszem az Atya kezébe, de imádkoztam érted. És amikor húsvétkor
kijövök, mert az én atyám feltámaszt. Ugyanazzal az erővel és hatalommal fogok rendelkezni, amivel az én atyám megállt. Simon, te térj meg, és erősítsd a többieket. És most, húsvétkor, húsvét előtt, húsvét után, az ördög részéről nincs kegyelem. Rázva van a rosta, a szűrő. És amikor közelebb akarunk kerülni az Úrhoz, akkor még jobban rázza. És még jobban tapasztaljuk azt, hogy munkálkodik körülöttünk. De ne felejtsétek el, hogy Jézus az erősebb fegyveres, aki győzött, aki mindenható, aki a halálon is győzött. És nem azt mondta Józsuénak az Úr itt, most gondolk, hogy hogy is volt, mint is volt, esetleg mit mondtak neked azok, akik elhullottak a pusztában, vagy mit mondott Mózes? Ne. Józsué, nézz előre. Kelj fel te is, aki vagy, veled mind, együtt át kell menjetek a Jordánon. Az meg volt áradva. Lévén aratási idő, megárat Jordánon kell átmenni. De testvéreim, azt olvassuk a 77. Zsoltárban. Ó Uram, a te útad szentséges, ó Isten, kicsoda olyan nagy Isten, mint te. Utad a tengeren volt, ösvényed a nagy vizeken, és nyomaid nem látszottak meg. Józsué már Kálebbel együtt átjött egyszer a Veres tengeren. Ez annál sokkal kisebb volt, de mégis egy árat folyó volt. Menj át! És ne gondolkodj, hogy hogyan! 68. Zsoltárban van az leírva, amit átélt Józsué 40 éven keresztül, hogy áldott legyen az Úr, napról napra gondoskodik rólunk a mi Istenünk, a mi szabadításunk Istene. Mondja a 68. Zsoltár 20. verse. Józsué, ne azzal foglalkozz, hogy hogy? Harmadnapra át fogsz menni a Jordánon. Mert napról napra gondoskodik a mi szabadításunk Istene. Te kelj fel! Kelj fel és menj! És arra vigyázz, hogy mind menjetek. És kedves szülők, és kedves nagyszülők, a családot oda gyűjtve, este, reggel is, amikor lehet, a Biblia köré mind menjünk Jézushoz. Igaz, hogy azt mondják egyesek, tudja testvér, volt idő, mikor még megfogtam gyermekeim kezét, és olyan könnyű volt vezetni őket. Most már megnőttek, és nem vezethetem. Emlékezzünk meg, és bűnbánattal mondjuk el azt, hogyha nem úgy vezettük, ahogy kellett, amikor még megfogtuk a kezünket. Ha úgy teltek el a napok, hogy nem imádkoztunk velük. Legyen az munka, legyen az fáradtság, legyen az bármi miatt hajsza, vagy netán éppen szabadságolás miatt. Valljuk meg, hogy nem volt az számunkra fontos, hogy mind menjünk. Egy lelkipásztor mondta el nemrég, hogy 40 éves házassági évfordulójukra egy nagy ágytakarót kaptak ajándékban, amin egy hatalmas fa volt, sok ágával, levelével ráhímezve, és mint a családnak a családfáját, ráírták az ő nevüket,
és aztán a gyermekeik, az unokáik nevét, úgy családonként az ágakra, a levelekre, és azt mondja, testvér, ott van az ágyon. És nem telik el nap úgy, hogy ne emlegessük őket az Úr előtt. És amikor egy ilyen alkalommal a nálunk vakációzó kisunoka azt mondta, hogy boldog ember vagy, tata, mert te térden állva tudsz imádkozni, és csillogó szemmel kelsz fel, akkor elmondtam neki, hogy igen, neked is megvan adva ez a lehetőség. Kelj fel! És ne nyugodj bele, hogy valaki látna valóan a Jordánról és a Kánaánról. Mert Istennek nem az a célja, hogy Egyiptomból kijöjjünk, hanem az a célja, hogy Egyiptomból kijöjjünk, és Egyiptomtól is megszabaduljunk. Ezért volt a szűrő, és ezért buktak el, mert inkább az Egyiptom istenei kellettek ott a pusztában, inkább a szórakozás, inkább a sokféle hagyma és a hal, és amit ott tanultak, és Egyiptomtól, annak a szellemiségétől, démoniságától nem tudtak, mert nem akartak szabadulni. És emlékezzetek vissza, amikor szüleink és nagyszüleink imádkoztak értünk, hogy megszabaduljunk. És lehet, hogy ők már az Úrnál vannak. Kedves Józsué, a mai kor Józsuéja, én is te kell felkeljek, és átmenni azokkal, akiket nekem és neked adott az Úr, én is az én házam népe. És ez naponta ott dől el a térdeimen. Hiába ütök a kezére, hiába húzom, ha a lelkébe ott van. Az internetes szenny, a világ után való szabadosság, és mindaz, ami onnan kínálva van, nem elég mondani, a harc ott folyik, térden, bőtölve, imádkozva, Isten elé állva. Készítsük el, és ne legyen csak egy dísz, az az ágytakaró. Egyszerű kicsi lapocskára, készítsük el, és legyen mindig kezünkben. Akár kettőt is, hármat is, ráírva egész családunknak a nevét. És legyen ott több helyen, ahol szoktunk imádkozni. Hadd legyen a kezünkbe. És hordozzuk magunkkal, legyen emlékjegy. És fohászkodjunk az Úrhoz. Kelj fel, Józsué, te is mindez az egész nép. Mert, úgy olvassuk, én adom nekik ezt a földet. Józsué, ez már az enyém, és én nektek adom. Elhatároztam ezt már nagyon rég. Több mint 400 évvel ezelőtt. El is mondtam ezt Ábrahámnak. Ő szeretett volna már akkor itt maradni végleg, de mondtam neki, hogy még az emoreusok bűne nem telt be. Ott nyugszik ő, és Izsák, és Jákob, és az ő feleségeik a Mamré tölgyesében, annak a közelében lévő barlangban. És most eljött az idő, a profécia ideje. És Isten beváltja az ő ígéretét. És szolgákat használ, mint Józsuét. Kelj fel! Csak figyeljétek meg, testvéreim, itt a második pontnál nem csupán ígéret van, Istentől adott profécia és beteljesedés, hanem azt mondja Isten, csak amit a talpatok érint, minden helyet, amit a talpatok érint, nektek adtam. Nektek adtam. Úgy hangzik ez, mint egy közjegyzői okiratnak a hitelesítése, a záradéka. Én kijelentem, hogy nektek adtam. És nem egy közjegyző, a seregek ura, a mindenható Isten, a mennyi és a földnek ura, az életnek és a halálnak ura jelenti ki ezt, a történelem ura, nektek adtam. De annyi lesz a tied, amit bejársz hittel.
Figyeljétek meg, testvéreim, hogy hogy rajzolta meg Isten a térképet. Így olvassuk a negyedik versben, a pusztától, a Libánontól fogva a nagy folyóvízig, az Eufrátes folyóvízig, a Kitteusoknak egész földe, és a nagy tengeri napnyugat felé, ez lesz a ti határotok. Sajnos soha nem volt Izrael országa ekkora, mert az ő hitük, az ő akaratuk, és az ő járásuk soha nem volt olyan méretű, olyan léptékű, mint az Úré. Józsué idejében is maradt még nagyon sok elfoglalni való. Elmúlik majd a bírák kora, aztán elmúlik Saulnak a kora, 40 év. És arról olvassuk, hogy a második király, Dávid, foglalja majd a Jeruzsálemet a jebuzeusoktól. Még akkor is voltak egészen az ország szívébe gócpontok, olyan helyek, ahol a kanaaniták éltek. 100-150 év múlva is, ahogy ezt mondja Józsuénak az Úr. Ameddig elmegyek. Hittel az Úrral. A hétköznapokban. Ó, nem vasárnapokon. Nem felöltözve díszesen. Nem Bibliával a kézben. Mosolyogva. Nem, hanem a mindennap harcaiba, amíg elmegyek az Úrral, amíg nemet mondok a bűnnek, amíg megvallom, hogy ő az Úr, amíg nemet mondok a gonosznak, a rossz társaságnak, a világ menetének, amikor nem szégyellem őt felvállalni a szomszédaim, a munkatársaim, az iskolatársaim előtt, amíg nem azért nem teszek dolgokat, mert nekem meg van tiltva, hanem azért, mert az én életem az Úré, sőt akarom dicsőíteni. És addig, amíg nem bízom el magam. Amíg a föld és minden földi ott marad a talpom alatt. Amíg járok rajta. Tudjátok, testvéreim, az ember általában nem arany, és nem drága köveken szokott járkálni. Kövön, elég gyakran néha sáron, kavicson, szőnyegen, fán, és nagyon sokat járunk aszfalt, bitum, utcákon, járdákon, vagy betonutakon. De ott marad a talpam alatt. Nagy baj van az, amikor megváltozik az érték, és a szívemet és az eszemet az foglalja el, ami földi. Azt mondja Pál apostol, ha feltámadtatok az Úrral, az odafelvalókkal törődjetek, ne a földiekkel. És kedves testvéreim, ez nagyon fontos, hogy az odafelvalókkal törődjek, és ne a földiekkel, és ezt teszi nyilvánvalóvá az Úrral való feltámadásomat. Hogy én újjászülettem, és élek az Úrral. Mert Salamon is így kezdte el az Úrral, hogy én kicsi vagyok. Nem vagyok képes ezt a népet vezetni. De élete második szakaszában, utolsó évtizedeiben arról olvasunk, hogy sok feleséget gyűjtött, sok lovat hozatott, nagy hadsereget állított fel. Miért? Mert a szívéhez közeledett a földi hatalom, kincs, gyönyör. És ennek lett az áldozata, amíg ott marad a talpad alatt. És kérdezem most, úgy, mint akik húsvétra várunk, és a mi húsvétunk elközelgetett, a szívemben és a fejemben vajon földi dolgok vannak,
vagy az én meghalt és feltámadt Krisztusom által a mennyei dolgok. Most, amikor búcsúzni kell, hadd kívánjuk azt, hogy legyen elég bátorságunk és hitünk ahhoz, hogy Isten akarata szerint élhessünk. Amennyiben hasznosnak találták ezt a műsort, visszavárjuk Önöket, és egyben kérjük is, hogy értesítsék jó barátaikat, rokonaikat, ismerőseiket, hívják fel figyelmüket a Credo TV Szívdobbanás műsorára. Köszönjük figyelmüket, és hadd kívánjunk még egyszer áldott húsvéti feltámadási ünnepeket. Találkozunk a jövő héten ugyanitt és ugyanebben az időben.